Hello, sziasztok gyerekek! Ebben a videóban a Kamu YouTube csatornákról lesz szó. Mint Kamu YouTube csatornák, ebben az lesz szó, hogy például valaki csinál egy csatornát, és a saját videója alá hát elkezd kommentelgetni, hogy jó, lájkolgatja, és hát mit nem mondjak, jön rá például egy olyan videó, ami a nem rég látott napvilágot, de már törlésre került. Eléggé fölcseszett minket barátommal, mert hát rólam szólt. Nos, hát akkor vágjunk is bele. Most megmutatom körülbelül a komment szekciót. Végülis a videót azt majd bejátszom a videó végén, szóval meglátjátok, hogy miről szól, de mindegy, kezdjük is be. Mi van, te mocskos féreg? Na most legyél kemény. Hé, Milán, tudom, hogy te vagy az. Milán, tudom, hogy te vagy az. Legyél kemény, a mocskos anyád. North City pirát, szar vagy. North pirát szar vagy, te büdös szar. North pirát beszólt egy Máté szerető XD. na de kemények vagytok, szátok meg. Gyertek el hozzám, játszom a pofátokat. Nos gyerekek, ez a YouTube legalja. És mint hogy mondjam, sőt ki se emelem, a HD kabát az úsz, sőt a Káró is kamu. Megnéztem az összes tartalmat, nincs semmi tartalom. És ez a YouTube legalja szerintem. Most mit nem mondjak, ez. És ugyanez ennek az egy gyereknek itt fölláttatok, hogy Milán, tudom, hogy te vagy az, annak az egész a műve. Na most megláthatjátok, hogy mégis mi a jó büdös faszról szólt ez. Így van. Bosszú második része. Vissza is tekerem, hogy halljátok. Sziasztok, ez itt a Bosszú második része. 2 részből áll, összesen 10 részből, vagyis 2 évadból. 1 évad 5 részből áll. A videók 2 napig tekinthetők meg, utána törlésre kerülnek. No, úgy valaki visszaér vele. Nem tiltom le, hozzá lehet szólni az élőadáshoz. A mai adás folyamán interjút hallgathatunk meg Szakály Mátét. Igen, mint mondtam, ez a gyerek rólunk csinált interjút, szóval, hogy hatalmas taps, respektet neki. Na mindegy. Hello. És hogy közöljem, nem beszél, magába beszél, és akárki akármit hallana, nincs senki a vonalba. Szóval kurva érdekes, hogy a saját véleményét ossza meg úgy, mint hogyha valaki más mondta volna neki. Szóval ez egy idióta. Tessék, beszélni, tényhatásban van. Igen, hallom. Igen? Rendben. Azt kért, hogy a nevét ne áruljuk el. Hallgatom, Szakály. Amúgy a neve ennek a hülye gyereknek Kálai Dominik, és fönn megtaláljátok Kálai Dominikben Reál címer a YouTube-on, van neki egy ilyen galambos videója, majd a videó végén megnéztek azt is. Mondjon valamit. Őnek is Szakály Máté legáldozott ellensége. Magyar nyelv 5-ös. Igen. Egy ilyen mocskos féreg. Nos, mint látjátok, ezért volt a mocskos féreg beírva a komment szekcióba. Igen. Köszönöm, hogy hozzájárt az előadáshoz. Viszlát. Tehát a mostani elbeszélő azt állította, Szakály Máté nyáron leöntötte egy vödör hideg vízzel, ő pedig a pofájába dobott egy nagy rakás sarat. Gyerekek,
elárulom, hogy sőt elmondom a szörnyű igazságot, én vagyok Szakály Máté, és baszott jól tudni, hogy benn voltam Fülöp-szálláson, miközben én kint voltam egész végig Kúriatóba, szóval úgy respekt a gyereknek, nézzük gyorsan. Tehát tudjuk már Szakály Mátéről, hogy milyen egy mocskos disznó.